Szervusztok! Lássunk valami évvégi értékelést, áttekintést, motorozással és a végén egy köszöntővel. Először beszéljünk egy kicsit a magyarországi történésekről. Évelején kegyelmi ügy volt a Fideszben, Novák Katalin lemondott, nem sokkal később Súlyog Tamás lett az új köztársasági elnök. Ezt követte a 150-200 ezer fős gyermekvédelmi tüntetés a Hősök terén. A közvéleménykutatásokban megremegett a Fidesz hatalma. Megjelent Magyar Péter a sajtóban és a médiában az ügyészségről szóló felvételével. Magyar belépett a Tiszába, és kampányolni kezdett. Hatalmas tömegek voltak mindenhol a kampánygyűlésein. Közel 30%-ot értek el a választásokon, a DK meg a többi pedig nagyon rosszul teljesített. Karácsony és Vitézi között volt háború, kikerültek Karácsony ocsmány szövegei hangfelvételeken, meg egy kínos újraszámlálás is történt, amiben Vitézi 293 szavazattal maradt alul, úgyhogy Karácsony maradt a főpolgármester. Ahogy telt az idő, körvonalazódni látszott, hogy néhány párt a megszűnés határára került, mert a Tiszába megy át a tömeg. Folyamatos lejárató kampány indult Magyar Péter ellen, ami nem működött, és nem működik. Sőt, a visszajárás ült el folyamatosan, akár volt alapja a lejáratásnak, akár nem. Volt egy pénisz videó is, amin igazgatta a nadrágját, és arról is percekig azt hazudozta a TV2, hogy fogdosta magát. Az emberek meg megdöbbentek azon, hogy hová süllyedt a TV2. Aztán szivárogtak Magyar Péter ex-barátnőjének a felvételei, amik nem igazán voltak ütősek. Közben egy beseatya ügy is volt, a melegorgiázó fideszes pap, aki állatira kínos helyzetbe hozta a kormányt. Aztán Mencer őrjöngése a gyermekotthon előtt, az az eset is komoly nyomot hagyott a közvéleményben. Orbán járta a világot, és rendezkedett, de az egész kínos volt, és valójában semmit nem ért el vele. Talán csak a szavazóinak imponált, hogy utazgat, meg azt mondta, hogy megoldja a világ problémáit. Ami még nagy port kavart, az a küzdősportos edző, aki felrúgta a kisgyereket a kalandparkban. De úgy emlékszem, hogy két-három másik ilyen edzőről is kiderült néhány dolog, nem sokkal az első ügy után. Az USA-ban is érdekesen alakultak a dolgok. Idén voltak a választások, évelejétől kezdve ment a kemény kampány. Trump amúgy is folyton rendezvényeket tartott, még az előtt, hogy bejelentette volna, hogy újraindul. Az ifjabb Kennedy is kampányolt, de elbuktatták a demokraták az előválasztásnál is, meg akkor is, amikor függetlenként próbálkozott. Biden nem kampányolt és nem volt hajlandó vitázni az előválasztásokon. Trumpot megmerényelték, és megsérült, de nem halt meg. Több másik merénylet is készült ellene, amit a tervezők végül nem tudtak kivitelezni. A két párt előválasztásain Trump és Biden tarolt. Persze Trumpot mindenféle demokrata kötődésű ügyészek végig akadályozták politikai perekkel. Aztán jött a vita Trump és Biden között, és Biden addig is rosszul álló szénáját szétfújta a szél, azonnal összeomlott a kampánya. Gyorsan kirúgta a párt, és lecserélték Kamala Harrisre, aki egy szavazatot sem kapott az előválasztásokon, mivel nem is indult. Akik meg indultak és szavazatokat szereztek, azokat a párt figyelmen kívül hagyta. Trumphoz ment Kennedy, és egy csomó másik ex-demokrata és közéleti személyiség, többek közt Elon Musk is. Harris erősen indított, ilyen 5%-os előnye volt, aztán vitázott Trumpal, és az az előny elpárolgott. A végén már Trump kezdett vezetni, szinte az összes csatatér államban. Megtörténtek a választások, Trump tarolt, még a többségi szavazatot is megszerezte. Közel 2,5 millió szavazattal kapott többet Harrisnél. Érdemes még megemlíteni a P. Diddy botrányt is, ami megrengette az egész országot.
Illetve ami még kemény, az a New Jersey UFO jelenség, amiről hetekig beszéltek az emberek. Illetve idén szemtanúi lehettünk a fantasztikus Párizsi olimpiai megnyitónak is, szóval sűrű volt a 2024-es év. Nem tudom, mit tartogat 2025 Magyarországnak, az USA-nak és a világ többi részének. Személy szerint én tartok a következő évtől, de reméljük a legjobbakat. Mindenkinek boldog új évet kívánok! Hey, you get down the fiddle and you get down the bow. Kick off your shoes and you throw them on the floor. Dance in the